Sziasztok, Petra vagyok. Ez itt egy videó, ilyen kis rövid videókat fogok készíteni, melyben ilyen kis, akik kezdik ezt a játékot, a Minecraftot, azoknak mutatok be. Ma a tenyésztést fogom bemutatni. Először is, én most két állatot választottam ki, a bárányt és a disznót. Keresünk két bárányt, és búzával becsalogatjuk egy karámba. Fontos, hogy az ajtó vagy a kapu kétszélességű legyen, különben kijönnek. Gyere már be, te bárány. És ha a két bárány bejönne, akkor... Na végre, lehet, hogy most hála az égnek bejönnek. Egyébként kreatív módban elég lenne egy búza, de mivel túlélőben nem elég, ezért én bemutatom, hogy hát 64-et vettem, hogy biztos elég legyen, de igazából olyan 10-valahány, azt hiszem 2 is elég, 2 búza, de azt még nem tudom biztosan, hogy elég. Nem, de miért mennek ki? Nem is arra vagyok. Gyere már ide, a bárány. Jó, tudjátok mit? Édes, fekete bárányhoz teszek. Egyébként nem tudom, hogy kell tojást craftolni, de most remek barna, és egyébként mindenféle színű bárányt lehet összeszaporítani, de akkor nem keveredik a színük, tehát vagy fekete, vagy barna lesz. De lehet a bárányokat színezni is. Elővesszük a búzát, és amint látjátok így, ha elteszem, nem figyelnek, de amint fölemelem, rögtön rám figyelnek. Jobb klikkel rákattintunk mind a két bárányra, és akkor ott is terem a kis bárány, aki egyébként nagyon furán néz ki, mert ilyen nagy feje van. És most jönnek a disznók. Répával ide csalogatunk két disznót. Két disznót ide csalogatunk. És behozzuk őket a kalámba. Remélem ők is ezt fogják csinálni. Mondom, becsaljuk őket. Gyere, jó disznó, becsukjuk, és ugyanaz, hogy jobb klikkel rájuk kattintunk. És ott is van a kis malac, és kapunk is ilyen XP pontot, ha születik egy kis állat, hogy ezt is megtanultuk. De most meg fogom mutatni, hogy még lehet, hogy a többi állatot hogy kell szaporítani. Mondjuk, például legyen a tehén. Keresek tehén, és leteremtek, vagy ha találunk két tehenet, akkor azokat is búzával lehet, ugye jönnek utánunk, és ugyanúgy jobb klik, és így hamarosan megszületik a kis boci. De nem a boci az, amit még kihagytam, hanem még van a csirke is. Mindjárt, hol vagy csirke? Gyere ide, csirke! Csirke meg is van. Itt van két kis boldog csirke, de a csirkéket egy új dologgal lehet szaporítani, se répával, se búzával, hanem ilyen vetőmaggal, amivel szoktunk ültetvényeket vetni. Itt az egyik csirke, másik, ugyanúgy jobb klik, és őket a vetőmaggal lehet szaporítani, és itt is van egyébként állítólag a kis csibe követi a tyúkot, de most inkább engem követ, vagy nem tudom.
és egyébként a csirkék teljesen önmaguktól tojnak majd tojást nekünk, tehát ha elszaporítjuk őket, akkor tudunk sütni tortát, elszaporodnak, azért jó a csirke, mert termel nekünk tojást, és nem is kell megölnünk hozzá, csak fel kell szedni, de más állatokat ugye meg kell ölni, hogy kapjunk húst, vagy valami mást. Ha telnek meg ugye tejet adnak, azért őket sem kell megölni. És akkor még mit nem mutattam? Szerintem még a mumba, de mondjuk azt lehet, hogy nem mindenki tud szerezni mumbát, vagy mert az nem olyan egyszerű találni. Szerintem nem is lehet találni. Ugye ez a mumba, ami ilyen űrtehén, hogy olyan, mint a tehén, csak piros, és ilyen gombácskák vannak rajta, hát ilyen kis gombaligetekbe lehet őket találni, ahol ilyen kis gombák vannak, meg ilyen túlméretezett gombák, meg ilyen lila a talaj, de ugye ez a Minecraft világában főleg egyes módokban nincs, tehát akinek nincs mumbája, azért annak is megmutatom, mert ha egyszer letöltenek egy olyan módot, amiben van, azért, hogy lássák, hogy kell. A mumba ugyanolyan, mint a tehén, csak most, de jó, hogy így szétmentek két felé. Gyere, mumba, nem értem, miért nem figyel a szény. Nem figyel. Gyere. Hát van, amikor nem is reagál, tehát na. Őrejük is jobb klik, búzával, mint a rendes tehén, és Nini megszületett a kis boci, ő rajta még, amint láthatjátok, nincsenek a hátán gombák, csak ilyen kis piros, de ha olyan nagy lesz, mint a szülei, akkor már rajta is nőnek gombák. Tudom, hogy ez nem a tenyésztéshez kapcsolatos, vagyis kapcsolódik, de a mumbákat, ha rendes tehént akarunk belőle csinálni, mert nekünk nem nagyon tetszik, biztos van, akinek nem tetszik, ha olyan tehenet akarunk csinálni, de olyan nincs a környéken, csak mumba, akkor metszőollóval lehet. Jobb klikkel rákattintunk, és akkor olyan tehénné válik, mint minden más, és kapunk tőle 5 gombát. Hát a hátán 3 van, de mégis 5-öt kapunk. Ugye, mint láthattátok, már 10 gombán van. Tehát aki gombákat akar gyűjtögetni, hogy dísznek, vagy főzni akar gombaragút, vagy mondjuk ebből nem lehet, de másik gombából igen, akkor hát és ilyenek lettek a bocik, és ha őket újra tenyésztük, akkor már nem ilyen lesz a kicsinyük, hanem mindegy rendes kis tehén. A Minecraftban ugye az állatoknál ilyen a kölyök, hogy a feje ugyanakkora, mint a felnőtté, de a teste pici, nem tudom, hogy bírja el azt a nagy fejét. Hát ennyi lett volna, már be is esteledett. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, és majd még fogok csinálni még ilyen pici videókat, amiben megmutatok tenyésztést, craftolást és ilyen kezdőknek való dolgokat. Petra voltam, sziasztok!